Sziasztok! Szeretettel köszöntelek megint benneteket. Egy egyszerű étel, mi a konyhán ezt gyakran elkészítettük, amúgy finom, tényleg gyorsan elkészíthető. Egy ananászos sült csirkemellet fogunk készíteni, nálunk ez úgy futott, hogy hawaii csirkemell, de teljesen mindegy, hogyan hívjuk, nagyon finom. Mutatom is, hogy készítem, okés? 75 deka csirkemellel dolgozok, hát olyan 15 dekára jön ki egy szelet, megnyitom. Nem fogom kloffolni, nem akarom, hogy nagyon vékony legyen. Csak megnyitom, és ennyi. Legyen egy kis vastagsága, nem? Mert akkor nem szárad úgy ki a csirkemell. Fűszerezés nagyon egyszerű lesz. Só, bors, egy kis fokhagyma granulátum lesz nekem rajta. És fokhagyma granulátum. És ezt mind a kettő oldalán elvégzem. Tudjátok, hogy a simogatásra szükség van, az kell. Belemaszírkáljuk egy kicsit a fűszereket, hogy egyenletesebbek legyenek. Közben megszeretgetjük a húsikát. Bekapcsoltam most már a serpenyő alatt, amit ti nem látszatok még, de mindjárt fogtok, a hőt, mert ezt elő fogjuk sütni. Jó. Vajjal dolgozok, egy olyan 5 dekányit beleteszek, meglátom, hogy elég lesz-e, de ami biztos, hogy egy nagyon pici olaj segítségével. Ahogy ez felmelegszik, elősütöm a húsokat. Mehetnek a húsikák, ha már ilyen jól sül. Kettessével férnek bele, de nem baj. Magas hőn. Ha megtetszik a szín, akkor átfordítjuk. De ahogy mondtam, magas hőn, tehát a legmagasabb hőmérsékleten ezt mehet. És nem szurkáljuk ilyenkor, lehetőleg illával jó, hogy ne jöjjön ki a kis nedvesség tartalma, a húslé. Pont az a cél, hogy benn maradjon. És akkor ez egy olyan 2-3 perc betelt. Megsütöm ugyanígy a többit is. Elősütöm csak, mert ez még nincsen kész. Azért, amikor nem teljesen éri egyformán a hő, akkor a külső felét is befordítom egy kicsit, hogy mindenhol érje, mert azért vastag ez a hús. Úgyhogy erre figyeljetek oda, jó, ti is, hogy egyenletesen legyen mindenhol megsülve. Mehet is a tepsibe, hogyha ez kész van. Mert hogy fogjuk sütni még tovább ezt a kis húsikát. Ezt a kis finom szaftocskát ráöntöm. Nem baj, ha lefolyik, meg alá megy. Úgyis majd a sajt is el fog terülni itt. Nem baj, majd felszedjük, mikor enni akarunk. Még ebből is beleöntöm, ami megmaradt. És csinálunk rá egy finom besamelt. Amúgy nagyon hamar kész leszünk, már szinte csak annyi héjunk van, hogy betegyük sülni. Készítem a besamelt, egy 5 dekányi vajat megolvasztok. Közepesre veszem a hőt, mert nem akarom megégetni. Tehát 9-esből 5-ösre vettem. Ebből tulajdonképpen egy rántást fogunk csinálni, mert besamel az, vajas rántás, és akkor 2 ilyen púpos evőkanállal, ami körülbelül 5 dekányi liszt, az 5 deka vajhoz, ez megy hozzá, és akkor ezt megpirítom. Nem sütjük sötétre. Már kezd jó illata lenni. Nem baj, ha nem annyira folyós, már mindjárt az lesz, hogyha teszünk rá tejet. Érződik ez a kellemes jó illat, úgyhogy mehet rá tej. Én 4 deci tejet mértem ide ki, remélem elég lesz. Szépen folyamatosan ráöntöm.
teszünk bele egy kis sót, hát ezt ízlés szerint, tényleg picikét vettem a hegyére a teáskanálnak. Egy kis fehérbors, ízlés szerint. Szerecsendió még a haverja. Finoman bánjatok vele, mert erős fűszer. Ebből is teszek egy nagyon keveset, a mokkás kanálnak a felére gondolnék, hogy annyit használtam. Fehérbors helyett fekete is lehet, nem gond. Szépen be fog sűrűsödni mindjárt, és tulajdonképpen ezek után már szinte már csak össze kell rakni a cuccost. Ilyenkor már be is lehet kapcsolni a sütőt, hogy melegedjen. 200 fokon fogom sütni először. Ez olyan 3-4 perces művelet egyébként. Már szépen kezd sűrűsödni befelé. Úgy érzékelem, hogy elég lesz a tej. Van nekem itt lereszelve sajt, ebből egy ilyen kis lazamarékkal szórok már ide is. Jó, és közben el is zárom most már a hőmérsékletet, tehát a tűzhelyet. Ennyi volt. Lehúzom a tűzről, és most már tesszük a dolgunkat, a tepsibe összerakunk mindent, és mehet a sütőbe. Na, megkóstoltam ezt a cúrmit, ahogy szoktam mondani. Hát én még úgy érzékelem, hogy ebben még egy kis só azért megfér. Hát ízlés szerint ti is kóstoljátok meg. Legyen azért íze. Vaktában nem dolgozunk soha. Jó, most. Nagyon jó. Ne legyen túl sós, csak éppen legyen íze. Nagyon jó. És akkor itt van nekem az ananász, ezzel kezdünk. Amit szeretnék elmondani nektek, hogy mi az üzemi konyhán, ugye ott nem alakartos ételek készülnek, ott tulajdonképpen csak annyi történt, hogy így elősütögéltük a húsikákat, ment rá az ananász, és ezen kívül bőven sajt, és már úgy is nagyon finom tud lenni. Ezt csak azért mondom el, ha valakinek nincsen kedve, vagy nincs otthon tej, vagy vaj, akkor azok is boldogulhassanak, mert tényleg úgyis finom végeredményt lehet kapni. Én itthon ezt a krémesebb megoldást szeretem választani, ha megtehetem, mert valamiért nekem ez egy kicsit finomabb. És akkor még teszek rá még egyet. Amúgy ez így nem fog látszani, mert amelyiken csak sajt van, és nincs besamel, azoknál megmutatkozik majd ez a kis karikó, tehát hogy kikukkant, mikor készen van. Az ananász darabka is ebben nem fog látszani, mert az a krémes dolog, az ott lesz még közötte, de az nekünk pont jó. Ezt elosztogatom 5 felé. Amúgy ezt lehet barackkal is készíteni, körtével is, ilyen befőttekkel, mindegyikkel nagyon finom. Összesen 20 deka sajtot reszeltem le, ha kell még reszelek, de szerintem ez elég bőven, de én ezt rá fogom osztani. Én nagy sajtimádó vagyok, aki már régen lett a videómat, vagy régen nézi, biztos tudja, mert már mondtam egy párszor. Úgyhogy megszórjuk sajttal, és tulajdonképpen ennyi. Mehet a sütőbe, közben a köretet el lehet készíteni, amilyet szerettek hozzá. És az egyszerűség ellenére tényleg nagyon kis, különleges és finom. Na, elég is lesz. Úgyis beosztom. Jaj, de finom lesz ez, gyerekek, meglátjátok. Szerintem úgy is ismeritek, csak eszetekbe kellett juttatni, és mehet a sütőbe, ami 200 fokon alsó-felső sütésen van most. Na fiatalok, kész vagyok. 35 percet ment 200 fokon alsó-felső sütésen, és akkor tálaljunk már ki egy szeletet belőle. Jó kis krémes. Nagyon jó illata van különben. Na, akkor. Szóval ez a nem mindegy, hogy ez a krémessége megvan, ami itt közötte jelentkezik. Ilyen krémes. Ezt meg kell, hogy kóstoljam. Biztos, hogy nagyon finom. Nem bírok ellenállni neki, hogy meg ne egyem. Úgyhogy megkóstolom és mondom, hogy milyen lett. Na,
Szóval ez nagyon finom. Ha szeretitek az ilyen gyümölcsös ételeket, javaslom, hogy próbáljátok ki, készítsétek el. Mindenkinek jó étvágyat kívánok hozzá, aki megcsinálja. Puszilok most is mindenkit nagy-nagy szeretettel. Sziasztok! Ha látnátok, hogy itt integetek közbe. Na, hello!